Az afrikai országok közül Kenya az egyik legdinamikusabban fejlődő ország, ahol igen nagy figyelmet fordítanak a turisták kényelmére. Kenyában izgalmas kalandok várnak rád, a változatos és gyönyörű tájakon lenyűgözően gazdag vadvilággal találkozhatsz, és megismerkedhetsz az Indiai-óceán víz alatti csodálatos élővilágával is. A kenyaiak vendégszeretete és figyelmessége párját ritkítja. Mosolyuk és kedvességük nagyban hozzájárul ahhoz, hogy fantasztikusan érezd magad ebben a nagyszerű és csodálatosan szép országban. Jelenleg Budapestről legegyszerűbben 2 légitársasággal juthatsz el Kenyába. Az Egyipter kairói átszállással Nairobiba érkezik, majd Nairobiból Mombasszába egy helyi járattal tudsz átrepülni. A Turkish Airline egyből Mombasszába érkezik, isztambuli átszállással. Természetesen más légitársaságokkal is eljuthatsz hozzánk. Mombasszában a reptérről kilépve már várunk saját kis buszunkkal. A mombasszai kompon átkelve 100 kilométert utazunk Simóni faluig, ami megközelítőleg 1,5 óra utazással jár. Simóniból indulva még 4 órát hajókázol, és már meg is érkeztél hozzánk, ahol hideg welcome drinkkel várunk téged. Bázisunk Vasini szigetén van, amely megközelítőleg 6 km hosszú, 2 km a legszélesebb és 600 méter a legkeskenyebb pontja. A sziget évmilliókkal ezelőtt korallzátonyként emelkedett ki az óceánból, így a mai napig megőrizte érintetlenségét. Mivel nincsenek kiépített utak, ezáltal autók sem, így ez egy tökéletes hely a nyugodt, zavartalan pihenéshez. A Paradise Dive Center 2004-ben kezdte meg működését, 2012-ben teljes felújításon ment keresztül. Mára a hely minden kedves vendégünk igényének megfelel, akár aktív kikapcsolódásra, akár csupán pár nap nyugalmas pihenésre vágyik. Bázisunk nem csak egy átlagos szálloda vagy hotel. Úgy képzeld el a helyet, mint egy barátságos, családias afrikai kis falut, európai vendégek igényeire kialakítva. Konyhánk igazi kulináris élvezetet nyújt neked az afrikai konyha remekeivel. Ételeink fő alapanyaga a csirke és a marha. Ezeket úgy készítjük, hogy minden vendég igényeinek megfeleljenek. Ezen felül minden nap kerül az asztalra valami friss tengeri étel is, amit a szigeten élő halászok aznap fognak ki neked az óceánból. Így nálunk megkóstolhatod a helyi friss halakat, polipokat és rákokat is. Az étkezés fédasztalos rendszerben működik, így többféle ételből tudsz választani, ezáltal te is megtalálhatod a számodra kedvező fogást. Bárunk reggel 10 és este 10 óra között tart nyitva, ahol szinte mindent megtalálhatsz. Italkínálatunkban szerepelnek szénsavas és rostos üdítők, továbbá sör, illetve néhány bor is. Ezen felül fogyaszthatsz helyi, illetve import röviditalokat a méltán népszerű koktélok mellett. Mindezt megfizethető áron. A bár körül megfelelő sebességű, ingyenes wifi biztosítja számodra az internet elérést. A sziget és a kontinens közötti csatornában, illetve a sziget közelében több merülőhely is található. Vasini sziget mellett helyezkedik el a Kisite Nemzeti Park, ami természetvédelmi terület. Mivel környékünkön még nem elterjedt a tömeges búvárturizmus, ezért szinte érintetlen környezet fogad téged a víz alatt. Merülőhelyeink egyedülálló élővilággal rendelkeznek, így mindenki talál maga számára érdekeset. Nagy eséllyel találkozhatsz többek között tengeri teknőssel, napóleonhallal, kékpöttyös rájával, tűzhallal, murénával és íjhalakkal. A makrovilág szerelmesei is dúskálhatnak a látnivalókban, fotósok számára is akadt téma bőven. Rákok, homárok, levélhalak és mindenféle színekben pompázó csigák várnak téged. A sziget körül népes delfin populáció él, kis szerencsével merülés során is találkozhatsz velük, de útközben a hajóról szinte biztosan megcsodálhatjuk őket. Igazán nagy élmény meglátogatni a bázistól néhány száz méterre található kenyai falut. Néhány perc séta után betekintést nyerhetsz egy elszigetelten élő szuahili közösség mindennapi életébe. Megnézheted, miként élnek itt az emberek, hol tanulnak, játszanak a gyerekek, hol és hogyan gyűjtik az esővizet. A Coral Garden Vasini város mellett található, bázisunktól 4 órányi hajóútra. Ez egy hatalmas kiterjedésű fosszilis sziklák sokaságából álló, gyönyörű képződmény, amit fapallókon végigsétálva tekinthetsz meg. A 1,5 kilométeres út során a korallkertben megcsodálhatod az egyedülálló ökoszisztémát, mely rengeteg fészkelő madárnak ad otthont.
Simoniban található a rabszolgabarlang, mely a turisták kedvelt célpontja. A rabszolgaság idején ide terelték le az embereket, majd innen szállították tovább őket Zanzibárra. A barlangban egy helyi idegenvezető visz körbe, és mutatja meg az érdekességeket. Így többek között láthatod a láncokat, a különböző kikötözési eszközök nyomait, maradványait és az itatómedencét. Igény szerint a szigeten töltött utolsó napodon meghívunk egy helyi zenekart, akik nagyon egyszerű hangszereikkel hatalmas hangulatot tudnak varázsolni. Zene közben táncra is perdülhetünk az ütemes afrikai ritmusokra. Funzi autóúton Vasini szigettől kb. 30 km-re található. A sziget gyönyörű fehér homokos tengerparttal rendelkezik. Apály idején a víz visszahúzódik, és a kis homokdűnéken lehet napozni, pihenni. A mangrove erdő folyóin csónakázva kis szerencsével találkozhatsz egy-két krokodillal is a többezres populációból. A program egy egész napot vesz igénybe. Amennyiben nálunk jársz, ajánljuk, hogy tölts el egy-két napot a Mombasszától 40 km-re fekvő Diani Beach-en is. Itt található Kenya egyik leghosszabb fehér homokos pálmafás tengerpartja, mely legalább 10 km hosszú. Itt tökéletesen kipihenheted a búvárkodás esetleges fáradalmait. Ezen felül ez a hely nagyszerűen alkalmas ajándékok, illetve emléktárgyak beszerzésére is. Amennyiben szeretnéd felvenni a programok közé Diani Beach-et, így ajánljuk, hogy látogass meg az Ali Barber éttermet is. Az étterem nevezetessége, hogy egy természetes barlangból lett kialakítva. Az étterem nagyon elegáns hely, remek ételekkel, megfizethető árakkal. Ha a vacsora után kedved lenne egy kis bulihoz, ajánljuk a Shakatak nevű szórakozó helyet, ahol a nemzetközi slágerek mellett afrikai zeneszámokra is táncolhatsz, bulizhatsz. Amennyiben szeretnéd, bármilyen mombasszai programot leszervezünk neked. Érdekes lehet számodra a Fort Jesus erőd, a Haller Park, a Mamba Village, vagy a Tamarindo. Ha már Kenyában jársz, javasoljuk, hogy semmi esetre sem hagyd ki a szafarit. Kenyában rengeteg szafari park van. Megfizethetőség, látvány és ár alapján mi a Tsavo East Safari Parkot tudjuk neked ajánlani, ami Mombasszától 100 km-re található. Ez egy kétnapos szafari, nagyon sok állattal, szép tájakkal. Biztosan fogsz majd találkozni zsiráffal, elefánttal, zebrával, gazellával, impalával, kapferbivajjal, baracskos disznóval és még sok egyéb állattal. Kis szerencsével láthatsz majd oroszlánt, gepárdot és leopárdot is. A Tsavo East területén nagyon sok szálláshely található, különböző szintű szolgáltatásokkal, különböző árakon. Tapasztalataink alapján mi a Lion Hills-t és a Voi Lodge-ot ajánljuk. Reméljük, hogy kisfilmünk után te is kedvet kaptál, hogy meglátogass minket, és hamarosan személyesen is találkozhatunk veled.